vihar Dunaújvárost is elérte tegnap este az a szupercella, amely nyugatról érkezett Magyarországra, emiatt városunkban a Rock Marathon programja is késett. Petőfi Liget, ezúttal egy televíziós tehetségkutatóban feltűnt énekesnő Kullai Tíme adott akusztikus koncertet a Zene Pavilonban. Torna, hazai környezetben készül az olimpiára Kovács Zsófia. Köszöntöm nézőinket, Önök a Dunaújváros TV híradóját látják. Dunaújvárost is elérte tegnap este az a szupercella, amely nyugatról érkezett Magyarországra, emiatt városunkban a Rock Marathon programja is késett. A megyékben a vihar személyi sérülést nem okozott, ám a katasztrófavédelem munkatársainak így is mintegy 50 esetben kellett helyszínre vonulniuk. A Pokolgép zenekar koncertje is csak nem 50 perccel később kezdődött a tervezetnél a Dunaújvárosi Rock Marathonon az időjárás miatt. Volt két nagyobb rendezvény a megyében, Dunaújvárosban a Rock Marathon, illetve Velencén az EFOT Fesztivál. Mindkét helyszínen a résztvevők biztonsága érdekében a programok átmenetileg fel lettek függesztve, illetőleg későbbi időpontban csúsztatással kerültek megrendezésre. A katasztrófavédelem munkatársainak számos esetben kellett helyszínre vonulniuk a vihar miatt megyeszerte. A tegnap este 8 óra után kezdődött vihar Fejér megyét sem kímélte. Tűzoltó kollégáim több mint 50 esetben kellett, hogy beavatkozzanak. Elsősorban leszakadt faágak, úttestre, illetve villanyvezetékekre dőlt fákat kellett eltávolítaniuk. Néhány esetben pincékbe összegyűlt nagyobb mennyiségű vízszivattyúzást is kellett alkalmazni. A hirtelen kialakuló, széllel és erős esőzéssel járó viharok a mezőgazdaságban is károkat okozhatnak. Egyrészt az erős szél összeveri a gyümölcsöt, és rosszabb esetben, ahol jéggel párosul, ott viszont komoly problémákat okoznak. Hát az a gazda, akit ez utolér, az eléggé rossz helyzetbe kerül. Azonban föl kell készülnünk arra olyan technológiákkal, jéghálóval, támrendszerrel, amivel ki tudjuk ezt a mechanikai hatást védeni. Az időjárási előrejelzések szerint pénteken Dunaújvárosban száraz idő várható, azonban szombaton ismét nagyobb csapadék hullám érkezik városunk fölé, és akár 30 mm eső is hullhat. Kullai Tíme a Ligetben. Ezúttal egy televíziós tehetségkutatóban feltűnt énekesnő Kullai Tíme adott akusztikus koncertet a Zene Pavilonban. A művésznő külföldi világsztárok slágereit adta elő zongora kísérettel. Ezúttal Kullai Tíme adott koncertet a Petőfi Művészeti Ligetben. A művésznő külföldi világsztárok slágereit adta elő zongora kísérettel. Kiemelte, fontos számára, hogy a zenei alapot ő maga alkossa meg. Élvezem azt, hogy nem egy pendrive-ot adok oda, amin instrumentális alap van, hanem magát a zenét is én csinálom. Ez egy egészen más érzés, és egyébként új érzés számomra, mert amikor tanultam zongorezni, akkor még nem énekeltem rá, csak a zongora. Aztán ideig csak az ének, és most a kettőt ötvözöm együtt, ami egy új viszont ez új számomra, és nagyon-nagyon jó érzés, hogy magát a zenét is én csinálom alá. Kullai Tíme az egyik televíziós tehetségkutatóban tűnt fel még 2013-ban. Mivel jelenleg saját szerzeménye nincs, a koncerteken igyekszik minél hitelesebben átadni az eredeti előadót. Amikor én játszom azt a dalt, akkor látom magam előtt azt az énekesnőt, ahogy kinéz, ahogyan ő énekli, azt a tömeget vizualizálom, ami előtt ő énekel, és nagyon jó érzést ad. Egy picit átverem az agyamat, és azt hiszem, hogy én vagyok ő, picit hasonlók, picit keveredik az illúzióm a valósággal, és aztán nagyon jól esik, hogy fölnézek, és tényleg rengeteg ember van, és ők engem hallgatnak. A Petőfi Művészeti Liget a héten még két előadással várja a kikapcsolódni vágyókat. Július 15-én pénteken este 9 órakor a Gajer Mátyás trió, valamint Hofecker Dániel és Komjáti Áron lép fel. A hét utolsó napján pedig a Dunaújvárosból származó Koszi Janka és zenekara ad koncertet. Továbbra is rockzenétől hangos a Szalki-sziget, ugyanis a 10 napos rockmaraton egyre több látogatót csábít városunkba. Szerdán 4 színpadon csaknem 20 együttes koncertje közül választhatnak a kilátogatók.
Koncertekkel és jó hangulattal folytatódik a rockmaraton a Szalki-szigeten. A fesztivál közepén is sokan választják ki kapcsolódásra a rendezvény lehetőségeit, ahol szerdán 4 színpadon csaknem 20 együttes előadása közül választhattak az érdeklődők. Tavaly volt az első maratonom, ez a második, de tavaly óta szerintem már minden évben itt leszek. A fesztiválozók egy olyan szubkulturális közegként élik meg a rendezvényt, ahol zavartalanul összegyűlhetnek és élvezhetik zenei világuk kedvenc előadásait. Nekem attól jön be az egész hely, hogy nincsenek azok az utálatok meg gyűlöletek, amik máshol, mint Pesten kisétálok az utcára, egyből megkapom azt, hogy büdös punk meg ilyenek. Itt meg semmi, itt mindenki elfogad úgy, ahogy vagyunk. A rockrajongók között akadtak olyanok is, akik nem csak egy-egy napra látogattak el a Szalki-szigetre, hanem 10 napon keresztül időjárástól függetlenül részt vesznek az eseményen. Legfőképp a társaság. Hát az időjárás nem mondanám, mert vagy tűz a nap, vagy vihar van. De a társaság, a koncertek is, minden, maga a hangulat. Tényleg az egész, ahogy összeáll rengeteg ember, és amit kiadnak együtt. Borzasztóan örülök, mert ennél több barátságot lehet kötni, és igazándiból, hogyha csak így egy-két ember lenne itt-ott, akkor nem lenne meg az igazi maraton hangulat. A rendezvényre kortól függetlenül látogatnak ki az érdeklődők, akik között volt olyan, aki évről évre ezen az eseményen ünnepli meg születésnapját. Nagyon szép születésnapom van, mert a legjobb társaságban, gyönyörű helyen vagyunk. Ez óriási élmény. A fesztivál operatív szervezője, Varga Zoltán szerint nagyon sokan látogattak el eddig a fesztiválra, azonban a legmagasabb látogatói számot az utolsó napokban érhetik el. Most léptünk bele ugye az 5. napba, van még vissza még mindig, illetve a 6. napba, még mindig van vissza 3, és az a 3 legerősebb nap lesz. Lassan indult, hosszan elnyújtott ez egy 9 napos rendezvény. Látszik, hogy kik az igazi rajongók, akik már péntek óta itt vannak, és látszik, hogy hogyan épül ez föl. A hétvégére szerencsére nagyon nagy az érdeklődés, tehát a pénteki napon valószínűleg közelíteni fogjuk a teltházunkat. A rockzene kedvelői még néhány napig élvezhetik kedvenc zenei műfajukat, ugyanis július 17-éig folyamatosan váltják egymást a színpadon a hazai és külföldi együttesek. Az idei évben augusztus 25-én Szerencsén szervezik meg 22. alkalommal a Városi Polgármesterek Rendezvúja című rendezvényt. Az eseményen átadják az év polgármestere, az év alpolgármestere, valamint az év jegyzője elismeréseket. Ezt az elismerést azok az érintettek vehetik át, akik a polgárok szavazatai alapján munkájukkal és tevékenységükkel a leginkább kiérdemelték. A szavazáson városunk tisztségviselőjére is leadhatják voksukat, amelyet a www.szféraeuropa.hu internetes oldalon lehet megtenni 2016. július 4-e és augusztus 19-e között. Harmadik előadásához érkezett a Munkásművelődési Központ Vásári Komédiák című meseszínházi sorozata. Ezúttal a Szeleburdi Meseszínház tolmácsolásában ismerhették meg az érdeklődők a rendíthetetlen sündisznócska történetét. Egy róka, egy farka. Zenés elemekkel és vicces szituációkkal tarkított történetet ismerhettek meg azok a gyerekek, akik ellátogattak a Munkásművelődési Központ színházi előadására. A Szeleburdi Mese Színház a rendíthetetlen sündisznócska történetét mutatta be a legkisebbek számára. Nagyon jó volt az előadás, és nagyon tetszett a farkas, meg a róka, és így minden így össze volt hangolva. Hát így a végén, amikor a varázslói megfogta, megmutatta, hogy ők a róka és a farkas. A társulat tagjai szerint fontos, miszerint az interaktív előadáson keresztül a gyerekek szórakozva tanuljanak. Megpróbálunk állati jó, vicces és állati jó humor hangulatot teremteni az előadásunkra. Nem jellemző feltétlenül a komolyság és a sírás, tehát mindenképp a jó kedv uralkodik. Persze némi tanítással is, tehát hogy a gyermekek azért a végén mindenképp valamiféle bölcsességgel is térjenek haza. Mi magunk is nagyon jól érezzük magunkat a színpadon, tehát nem csak nem a szerep irányít minket, hanem az együttlétnek az öröme, amit itt úgy látom, hogy sikerült megteremteni. Tehát interaktív, improvizatív, néha mi is elnevetjük magunkat az előadás közben, mert közben jut eszünk be valami jobb. Együtt mondunk,
Az erdei állatok történetén keresztül a gyerekek többféle szituációval és komikummal is megismerkedhettek. Úgy látom, hogy próbálok a sűrébe például viccesebb lenni, de mivel olyan gyámoltalan a sűrni, azért nem nevetnek rá, inkább együtt éreznek vele. A rókában már könnyebb, mert ott azért együtt, meg ott több lehetőség van az együttműködés a gyerekekkel. A Munkásművelődési Központ 4 előadásból álló Vásári Komédiák elnevezésű színház sorozatának utolsó záró előadását július 21-én 10 órától tekinthetik meg a legkisebbek. Az előadást a Szél Rózsa Társulat tartja, amelyen a Csodamese című darabot mutatják be. Csak egy almát nem tud kivenni. Hazai környezetben készül az olimpiára Kovács Zsófia. A Dunafer esett tornásza a svájci Európa-bajnokságon vívta ki az indulás jogát Rióba, ahová július 28-án indul majd az egyesület vezetőjével, Trenka Jánossal, ám addig is a megszokott helyszínen, a Dunaújvárosi tornacsarnokban végzi edzéseit. Hazai pályán a Dunaújvárosi tornacsarnokban készül a riói olimpiára Kovács Zsófia, a Dunafer esett tornásza. Mint mondta, fontos a megszokott, nyugodt környezet, a család, a barátok közelsége ahhoz, hogy megfelelő edzésmunkát tudjon végezni. Mindvégig itthon készülök Dunaújvárosban. Egy hét edzőtábor volt Tatán, amikor itt Dunaújvárosban ilyen happy tábor volt, ilyen ovis tábor, és akkor Tatán készültem, de most az olimpia kiutazásig végig itthon készülök. Kovács Zsófia edzését Trenka János és Jó Gabriella irányítják. Jó Gabriella elmondta, a felkészülés utolsó fázisába értek. Már javában tart a felkészülés, illetve a versenygyakorlatoknak a stabilizálása, úgyhogy ebből láthattatok most egy kis részletet, pont gerendához csatlakoztatok, és itt már javában gyakorlatozunk, nem is egy, hanem itt már 5 jó gyakorlatot kell egy nap Zsófinak megcsinálnia, illetve a többi szeren is most már növekedik a gyakorlatok mennyisége, és inkább a gyakorlatok részleteire próbálunk hangsúlyt fektetni, hogy az minél kidolgozottabb legyen, és minél stabilabban, magabiztosabban tudjon a szerekhez állni majd. Hozzátette, a felkészülés során nagy hangsúlyt fektetnek arra, hogy Kovács Zsófia Rióban magabiztos, egyenletes teljesítmény nyújtva mutassa be gyakorlatait. Csak olyat fogunk beépíteni gyakorlatba, korláton is, ugráson is, talajon is, amiben biztos és jól tudja végrehajtani. Most igazából korláton halad a legjobban, ott van egy erősebb gyakorlata, amit gyakorol, és szokott is neki sikerülni. Talajon és ugráson még inkább csak előkészítünk, valószínűleg nem fogunk ráerőltetni olyat, ami nem fog neki menni. Kovács Zsófia július végén utazik Rióba. Az olimpiai játékokra a Dunafer esett vezetőedzője Trenka János kíséri el. Jól rajtolt a Dunaújváros Pase labdarúgó csapata. Dobos Barna tanítványai az első felkészülési mérkőzésükön 3-2-re legyőzték a Rákosmente együttesét. A szintén MB3-as gárda ellen a dunaújvárosiak az első félidő után 2-2-re álltak, majd a térfél cserét követően újabb gólt szereztek, amellyel kicsikarták a győzelmet. A D-Pase csapatához kapcsolódik, hogy Csehi Tamás visszatér Dunaújvárosba, és a 2016-2017-es szezonban a Dunaújvárosiak egyesületét erősíti majd. Pénteken változatlanul felhős lesz az ég, záporok főleg a déli és keleti tájakon fordulhatnak elő, a légmozgás erős marad, 23 fok körül alakul a csúcshőmérséklet. Következnek főbb híreink még egyszer röviden. Vihar Dunaújvárost is elérte tegnap este az a szupercella, amely nyugatról érkezett Magyarországra, emiatt városunkban a rockmaraton programja is késett. Petőfi Liget, ezúttal egy televíziós tehetségkutatóban feltűnt énekesnő Kullai Tíme adott akusztikus koncertet a Zene Pavilonban. Torna, hazai környezetben készül az olimpiára Kovács Zsófia. Anyagainkat a www.dstv.hu oldalon újra megtekinthetik. Munkatársaim nevében is köszönöm megtisztelő figyelmüket, tartsanak velünk továbbra is, viszontlátásra! Készült a Média Tanács támogatásával.